Srácok, ez egy kicsit volt. Kis dolgot. Na, sziasztok srácok, én Budi vagyok. Ebben a videóban Brawl Stars-ozni fogunk, és kis accounttal. Most csináltam egy kicsi accountot, ami Ibex-el. Ez a Inferno lerövidítés, az Inferno Botix. Jó, oké. 326 kupa. Egy kicsit játszottam, látjátok, itt 320 kupa, itt is. Vagy, nulla kupa, egyik. Ja, igen, ezt szereztem. Na, ezzel fogunk most játszani. Ja, itt egy klub, Inferno, ja, és Infernix. Elmondom még, hogy lehet ide bejönni. Be kell jönnöd. Ha szeretnél, be is követhetsz, belájkolhatsz meg minden. De én szívem szerint bejössz már, nekem az is nagyon jó. A kötelező, autokorrekt, mindegy, megapig kötelező, Megapig kötelező, a rang kötelező, a káosz rang, nem tudom, mit akartam. Mindegy, Megapig kötelező, a káosz, nem tudom, hogy a rang diamond kötelező kell lenne diamondnak, 3 nap inaktív vagy, akkor de nem biztos, hogy kikellek. Hajrá, Infernix, kövessetek be, és több emberhez mutasd el a videót. Na, ja, és invite tudtok bejönni, és klubtagok, ezzel, ja, és eznek mindegy. Látjátok is accountom, ez a nagy accountom. Szeretnétek olyan videót, hogy nagy accountommal játszok, akkor szóljatok. Ja, és Instán is van egy YouTube, nem, Instán is, és azok vannak, amik megmutatom inkább. Nézzétek azt, hogy mondjuk 20-as pressz és 25 betri és meg ilyesmi. Ide bevágom a képet majd. Na, itt a Kenji, először is elmondom, hogy mik voltak magától perc. Ez meg ez. Edgar meg Kenji. Jó, utána pedig én pusoltam Mortis-t. Most így fejvel nem tudom. Mindegy. Annyi a lényeg, hogy most Rikót fogom pusolni majd. Hogyha szeretnék ezt, akkor inkább videóba pusolom majd, jó? Na mindegy, jártunk szerintem inkább. Na. Menjen. Nem kaptunk ahhoz. Isten. Ez legyen inkább. Így. És akkor gyorsan ezt kétszer speedre fogom mutatni majd. És én arra mondtam, hogy hozzá csak. Azt fogom csinálni. Nem fogom kinyitni a stardropokat, és akkor egy ilyen videó lesz, hogy a stardropokat meghagyom, és akkor a stardropok, jó? Mert csináltam olyat, hogy kreátor leszek. És azért szeretnék, hogy minél többen nézzétek ezt a videót. Na akkor gyorsan. Ja. Ezt előbb meg akartam csinálni ezt a videót, csak sajnál barátom -2 FPS-e játszik, és nem folytatódja. Jó. Na, össze is. Bocsánat, hogy VSD-en megeztem, ugye csak nem gépesen tudja. Csak nem tudtam, hogy közben újra a rövidítés egyéből játszik, és itt szállom. Vagy nagyon komolyára felületet neked, és van.
majd akkor szálltok a hivatal. Jaj, itt nincsen itt tényleg, hanem... Mindegy. Én, ha itt volt lenni, ezt gyanúk össze 40. Itt teszek össze, mindegy. Tovább vagyok. És én nem gondoltam többre. Nem gondoltam csak egy ilyen kis 20 perces videóról, hogy hol lesz. No, hopp, gyere. Nem is játszik is, most jó. Hol van a méz? Ennyi hangos videót. Szeretek más játékokkal, csak volt az, hogy ilyet van. Annak is akkor csinálom másokat is. Örülök, hogy meg szeretni. Olyan is tudsz én. Megpróbálok megszeresni az ötletet. Azt találtam. Jó, ez az ötletet, oké? És srácok is mondjátok majd el, hogy mit izélyek állokoljak. Majd. Igen, szeretem a vikomosabban, éppen láttam, de most olyan. Most nem kérdésem, de most játszok is. Meghaltam. Az első napon meg ez jó. Szóval jó, első nap. Nem sokszor. Jaj, végre tankoltat. Köszönöm. Ugye a bó is meg lesz. Itt szerintetek kit? Én itt jobban szeretem. Itt meg Coltot, vagy Franket, bocs. Itt Mortis jönne inkább. Szerintem ez Stu. Itt Max. Itt Leon. Green. Itt Byron. Edgar. Itt Spike, Pop, nem Bibi szerintem. Itt Squeak, itt Grom. Itt nem Amber, nem tudom. Mindegy, itt Chessra Sans, mit nagy csomó. Szóval jó. Megszíntem. Jó. Csak lehet az lesz, hogy csak játszott győs. Megy ez még karakter, és jön lesz, hogy így időt tudnak, hogy nincs is írva. Ez teljesen. Ja, srácok, közben elmondom, hogy lehet meg ez a karakter. Ez skin. Úgy lehet meg, hogy... hát megvettem, megkaptam, ugye... Megvettem abból a bringes jobból, ugye? Kaptunk ingyen 5000 bringet, meg a pénzből is kigyűjtöttem. Kapjuk a kupát. Meg lesz szerintem 500-an. 500 kupát. Ez idő, már jó. 20 jó. 9 van, és még hozzá fel a videót. Goddamn, son of a lamb. Szél. És előttem szerintetek majd kipusolja. Én egy fúróba szavaznék, de én rátok majd titeket várok. Meg volt is, hogy ezt meg tudok tenni. Jó, és akkor most már OP-bak vagyunk. És már Kratos szeretnék lenni. Szóval nézzetek!
az a nagyobb napon felfejtettem a bezalmat, tehát nem felejtettem más nemzetek, 99, és Inferno lenne meg. Mi nyertünk is. Szépen ugye van. Csak, így. Van. Szönkött a 500 kupa. Jó, végül ugyan, ami itt van jobb oldalt a Shelly, az a eredeti kupa, és meg a profilom. Hát csak Shelly-vel játszott eddig. Hát én nem szeretem Shelly-t, de most már szeretem. Nem is pináltam eddig. Jó, mindegy. Na, itt én majd ha viziteket fogom kérni, segítségeteket. Pedig nem tudok rémálni, akkor mindegy. Akkor megvárjuk majd, ezek között lehet választani. Majd írjátok és akkor jó ugyan. Elteszem, így van, vagy? Igaz, nem tudjátok mit? Nem tudom. Inkább épített. Gyorsan. Ki meg is van közben. Bitcoin. Gyorsan menjünk. Rakjuk 20-as elvalóba. Ha van 11-es pénzt, akkor megvan. Hát srácok, ez így nagyon jó volt. Vigyed! Lecsóva. Majd elmondom. Én bírtam, hogy megfeleltem. Jó van. Ne akarok csak jönnek. Jó vagy van. Van ilyen nem tehetem. Hát ezek meg azóta ezek hülyék voltak. Szépen is. Nem ready, fogasom, hogy könnyebb szedtem. Érted? Vereség. Nem bő volt. 39 temet. Ezért nem csinálnak 27. Ezt hogy? Ja, rosszabbak voltak, szóval jó. Mit csinál? Mit csináltam ott? Ez egy komboltás viszont. Aj, utána, hogyha ide át akartam hozni.
most már nem tudja, hogy így van, szóval így ez a jó. Gól. Így megvan. Hát most nem tudom. Jaj, eldobott őket. El tudta ők is így. Hoznak ránk. Bro! Cool, Trajski. Mi van? Hílelődnöm kell 100 000-szer. Azért 100 000-ig. Azért van egy határ. Azt kéne pokolni, de most nem tudom. Hílelődnöm kell 100-szor. Pokóval a legkönnyebb. Noise cancelling. És átlőtte rajta. Ezt nem hiszem. Ó, szép. Szép megszó. Van. És azt hittettük. Mert mint az 10 látja lettek, ugye. 82, még kétszer kell nyernem 800-hoz. Nem tudom, srácok, itt lehet egy speedrun csinálni, hogy csak bemutatom, hogy mindig nyertünk, vagy veszített. Na, sziasztok, srácok! Itt vagyok egy jó, hosszú push után, miután beszéltem, ugye? Jajjaj. Most szerintem ő jön, ez az utcsó 2, ugye? És meg lesz az 1000 kupa.
Hát srácok, ez egy kicsit túl volt. Kis dot. Let's do this. Loyalty, loyalty, and duty. Keks. Let's go. Increíble. Egy kanyár is van. Egyet. Soronkat is van az. Most csináljuk. Let's go. De nem lőtte! Mert itt van. Ez a legszarabb. Ne. Aha. Most miért is így nem lesz meg. Az lesz, hogy belállunk a dusba, és akkor... belállunk a dusba, és akkor jók vagyunk. Jó, csak oda sok így. Let's do this. Nice piece of work. Kiukad a szememet a színkombinációtól. Azt hittem, ez kevesebb kell, ez 2 kör lesz. Úgy csak van. Let's go get him. Let's go.
get him. Prestige 1! Let's go get him. Srácok, ez a videó ennyi lett. Ó, basszunk, nagyon sok jesszünk. Megkaptuk a rankedet. Óvos vagyunk. Az nehéz volt. És már mindjárt 2 órája fog menni a live. Ez kom. Jó, mindegy. Én Boti voltam, és sok szeretettel vállak Akugumb klubomban. Na, sziasztok!